2022-ben szerveztünk Szegeden egy hallgatói konferenciát, és ott találkoztunk össze négyen tanársegédek különböző egyetemekről, és úgy gondoltuk, hogy szeretnénk ennek valamilyen folytatást, és nem csak a konferencia keretében. És hát ezt már akkor úgy fogalmaztuk meg, hogy szeretnénk hosszabb távon is foglalkozni további programok szervezésével, kifejezetten hallgatókat megcélozva. A név az pedig onnan jött, hogy szerettünk volna valamilyen módon utalni arra, hogy ez egy ilyen kapcsolatépítés, hálózat kialakítása, ugye ez a networking része. Az etno benne ugye a néprajzos antropológus vonalat jelenti, és a no working az pedig az, hogy alapvetően ez nem elsősorban egy ilyen kötelező jellegű munkáról szól, és akkor így lett maga a networking. Ország, illetve Kárpát-medence szerte a kultúra és társadalomkutatással foglalkozó hallgatókat, fiatal szakembereket tudjuk összehozni, hogy mindenki megismerhesse nem csak egymás munkáját, hanem emberi kapcsolatok is kialakulhassanak. És azért szerettük volna ezt létrehozni, hogy ennek egy olyan fórumot teremtsünk, ami túlmutat az egyes egyetemeknek a falain és a hatáskörén. Én abban látom a lényeget, hogy olyan alkalmakat teremtsünk rendszeresen, amelyek szakmaiak is, de eléggé kötetlenek, és így a különböző műhelyeknek a hallgatói tudjanak rendszeresen találkozni. És ti? Én a közösségépítésben, hogy egy kicsin szakma vagyunk, de szerintem azért mondjuk azt, hogy a potenciális társadalmi szerepünk, meg a társadalomformáló szerepünk az szerintem elég nagy, de ez igazán akkor tud ezt a potenciált beváltani, hogyha így a szakmai műhelyek együttműködnek, tudnak egymásról, témák mentén együttműködnek, inspirálják egymást, és ilyen műhelyeken átívelő közösség elindul. Ahogyan mi is több helyről jövünk, a szervezői csapat, úgy mindannyian hozunk magunkkal egy szülőfalut, egy szülővárost, vagy egy olyan intézményt, ahol a mindennapjainkat töltjük. És talán ez volt a szándékunk akkor, amikor Törökkanizsára, vagy azt megelőzően Csicsóra esett a választás, hogy kicsit magunkat is bevigyük a rendezvényekbe. Alkalmával. Kettős célunk volt, az egyik az volt, hogy olyan szakembereket hívjunk a hallgatóknak, akiket ti olvastok szakirodalomként, és hogy ők így megelevenedjenek, mint húsvér emberek, és ilyen módon egy közvetlenebb formában is lehessen velük találkozni. A másik pedig az, hogy olyan általunk is kevésbé ismert szakemberek felé nyissunk, akik nem feltétlenül képezik részét mondjuk egy alap kurikulumnak, de olyan kiemelkedő szakemberek a saját szakterületükön, amikkel hozzá tudnak tenni a hallgatóknak, meg hát igazából a saját szemléletmódunknak, meg látóterünknek a szélesítéséhez, és különösen fontos az is, hogy ne csak akadémiai szférából hívjunk szakembereket, hanem mint mondjuk most a Téli Egyetem esetében is, újságíró, vagy akár olyan közösségi munkákat végző emberek, akik lehet, hogy már kicsit eltávolodtak az akadémiai szférától, de pont ezért egy másfajta tudást tudnak behozni ebbe az egész térbe, amit itt mi létrehozunk. Arról volt az egésznek a témája, és én egy olyan terepen voltam, igaz, hogy 10 évvel a háború lezárása után, de egy olyan terepen, Vietnámban, ahol 30-40 évig háború folyt. Tehát én erről a témáról már elég sokszor írtam, tartottam előadást, nagyon nagy hasznát látom, tehát azt gondolom, hogy minden ilyen tábor, ami a fiatal hallgatóság
okulását, épülését szolgálja, és főleg egy közösség kiépítését. Ráadásul ugye itt nem csak egy egyetem, hanem több egyetem, Budapest és vidéki egyetemek együttműködéséről van szó. Én azt gondolom, hogy ez hosszú távon nagyon-nagyon jól szolgálja a szakmának, a műveleti szakmának a további utánpótlás nevelését. Tehát ezt egy hihetetlen hasznos ötletnek tartom. A hallgatók között természetesen mindig jó, hogy mi fiatal értelmes emberekkel vagyunk együtt, akik érdeklődnek hasonló dolgok iránt, mint mi, és hajlandók ezért a szabadidejükből is áldozni, és mondjuk eljönni ide, és egy hétvégét is itt eltölteni. Ez mindenképpen egy jó dolog, és hát nyilván összeköti az embert a közös élmény. Úgyhogy az ilyesmi csak jó lehet, én szerintem. Olyan fórumokat szeretnénk létrehozni, illetve fenntartani, ahol informális környezetben is tudnak egymással találkozni, a Kárpát-medence szerte kulturális antropológiában, néprajzzal és ezeknek a határterületeivel foglalkozó hallgatók, fiatal szakemberek, és hogy baráti kapcsolatok is kialakulhassanak a szakmaiakon túl.